Első kérdésem az lenne, hogy értékelnéd az egész fesztivál és a kitelepüléseteket? Kezdeném a fesztivállal, ugye egyáltalán nem szerencsés a fesztivál szempontjából az, hogy gyakorlatilag egész héten ítéletidő volt, gyakorlatilag elmosta a fesztivált szinte az utolsó napra az ítéletidő. Az is látható, hogy idén kevesebben jöttek, ez nyilvánvalóan az idő előrejelzésnek köszönhető. A Societas részvételét azt minden évben pozitívan tudjuk értékelni a fesztiválon. Egyfelől nagyon sok baloldali fiatal jön ide hozzá, érdeklődik a szervezetünk és a politikánk iránt, és idén már az volt látható, hogy nagyon-nagyon a fiatalok többsége és a változást szeretne az országban, mert azért látják, hogy nem jól működnek a dolgok, és három párt van, három politikai család van, aki gyakorlatilag változást tud hozni ebben az országban. Azt azért látjuk, hogy a Fidesz az egyáltalán nem képes erre a változásra. A Jobbik folyamatosan azzal érvel, hogy a Fidesz az ő programját valósítja meg, tehát a fiatalok egyedül változást a baloldaltól, és a baloldal egyik legnagyobb ifjúsági szervezetétől, a Societastól várhatnak. Abszolút pozitívan értékelem. A Societas kitelepülése minden nap meg volt tartva, hogy a legrosszabb esős időben is, illetve a Societas TV, amit mi csinálunk, azoknak a fiataloknak szól, akik nem tudták megengedni maguknak esetleg anyagilag, hogy eljöjjenek a fesztivál. Mozgalmas volt, egyébként mi is jól éreztük magunkat, kicsit politizáltunk, kicsit koncerteztünk. Egy szóval nekem pozitívak az élményeim, egyedül az idő az, ami kicsit rányomta a bélyegét a hangulatra. Köszönöm, és mit gondolsz arról, mennyire sikerült átadni az itt eljövő fiataloknak, fesztiválozóknak a párt gondolatait, az üzeneteket, mennyire sikerült közvetíteni? Ja, alapvetően minden mozgalomnak meg kell értenie azt, hogy a fiatalok nem politizálni jönnek egy ilyen fesztiválra, viszont a fiatalok baromira érdeklődnek a közélet kérdései iránt, ezért a Societas készített egy ilyen közéleti társasjátékot, direkt ilyen fesztivál kiadásra, amelyet például a legtöbb fiatal elolvasott. Az összes többi ifjúsági szervezet szóróanyagai szanaszét voltak dobálva a fesztiválon, én egy Societas szóróanyagot nem láttam eldobva, nyilvánvalóan az ügyes csomagolás is ezért hozzátartozik, hogy direkt olyat csináltunk, amit farzsebe be tudnak tenni, tehát abszolút fesztivált munkatibilisek voltunk. Egyébként itt a srácok, arról beszéltünk, mert ugyan én nem voltam mindig ide, amikor itt voltam, vagy esetleg is itt voltak, baromi érdeklődőek voltak, közéleti kvízünket is kitöltötték, és a közéleti kvíz kapcsán, ami idén pont a Brexit miatt az Európai Unióról szólt, hogy ki mennyire ismeri az Európai Uniót. Ennek kapcsán nyilvánvalóan a helyzet adta magát azt, hogy tudunk beszélgetni most jelenleg az Európai Unióról, de az ifjúsági kérdésekről, a jó oktatásról, amit a Societas szerint Magyarország jövője. Szerintem sikeresek voltunk ebben, és ahogy én tapasztaltam, a mi pavilonunk volt az egyik legnépszerűbb egyébként. És még egy utolsó kérdésként most aktuális Nizza, újra terrorcselekmény, és az iszlám állam magára vállalta az esemény. Erről kapcsolatban pár szót magáról az eseményről, illetve arról, hogy a Societasnak, illetve az MSZP-nek mi az álláspontja. Ja. Most el szeretném mondani, hogy a tegnapi nap folyamán a Societas Sátra az átalakult, és egy ilyen megemlékezést tartottunk itt a fesztiválon a nizzai áldozatok emlékére. Bár nyilván egy fesztivál a vidámságról szól, ezt a szomorú kötelességet ezt meg kellett tenni. Egyébként rengeteg fiatal gyújtott nálunk Mécsest itt a sátornál. A terroristáknak az a célja, hogy itt félelemben éljünk Európában. Tudjuk, hogy a terrorszervezeteknek nincsen egy szárazföldi hadserege, egyáltalán nem tudnak itt hadba lépni. Az egyetlen fegyverük az a terror, és az, hogy láthatatlan, arctalan massza, ami érzületre bárhol lecsaphat. Mi akkor járunk el rosszul itt Európában, hogyha a félelmeink miatt az európai egységet megtudjuk. Hogy a félelmünkben egyébként egymással kezdünk el szivakodni, ahelyett egyébként hogy közös megoldásokat keresnünk. A szíriai helyzetről és erről az egész dologról azt tudom mondani, hogy ennek súlyos geopolitikai okai vannak. Nagyjából a 90-es évek, 2000-es években megmerem kockáztatni, hogy az Egyesült Államok egyes katonai akciói azok, amik megteremtették a táptalaját egyébként annak, hogy a terrorszervezeteknek létezőségek legyen. Gondolok itt például az iraki háborúra, ahol ugye szétkergettél az iraki hadsereget,
és bár demokráciát ígértek az ottani embereknek, a demokrácia intézményeit nem építették ki. Egy szóval nem volt normális államigazgatás, a felfegyverzett hadsereget pedig célnek keresztették. Na most nyilvánvalóan általánosítani persze nem kell, de hát azok a fegyvereknek egy része nyilvánvalóan az iszlám államnál kötött ki például. Tehát szerintem egy súlyos elcsesztése volt a történetnek. Amit mi rövid és hosszú távon tudunk tenni, az egyfelől az, hogy mindent megteszünk a hazánkban élők és az európai emberek biztonságáért, első körben. Második körben viszont a terrorral szemben itt mi nem tudunk védekezni. Ott helyszínen kell egyébként rendezni, tehát akár Szíriában, akár egyébként azokon a területeken, ahol az iszlám állam úgymond megtalálható, helyszíni kezeléssel, ami nem feltétlenül természetesen katonai kezelés a dolgoknak, hiszen pontosan tudjuk, hogy szélsőségek azok válságövezetekben a legerősebbek. Én azt gondolom, hogy meg kéne próbálnunk egy normális Szíriát teremteni, megoldanánk egyfelől a migráció kérdését, és megoldanánk egyfelől a terrorizmus kérdését, radikálisan vissza tudna szorulni ez a szegmens. Egy ügyes egyébként külpolitikai biztonságpolitikával, viszont az biztos, hogy Magyarország egyedül erre nem képes, csak közös uniós fellépésben tudunk gondolkodni. Nagyon szépen köszönöm az interjút, további jó munkát és kitartást az esőben!